Sziasztok, Ruib Katica vagyok, 12 éves, a Magyar Nemzeti Balettintézet 3. évfolyamos tanulója, és most megmutatom nektek, hogy indul egy napom. Jó napot kívánok! 10 évesen kezdtem el itt a Magyar Nemzeti Balettintézetben balettozni. Én előtte 7 évet erkésztem, és hát nagyon komolyan űztem azt a sportágot, és ott a balettmester abban az egyesületben Rász Kornélia volt, és ő hozott el ide a Magyar Nemzeti Balettintézetbe. Ahogy ő most dolgozik, mire most már képes, és így mennek az évek, természetesen ő el fog készülni sokkal korábban, mint 20 éves kor vagy 18 éves kor. Én úgy gondolom, hogy 16-17 évesen ő már teljesen készen lesz arra, hogy egyedül lépjön ki színpadra a nagy balettekbe. De a másik az, hogy soha nem tudunk elmondani 12 éves gyerekről, hogy mi lesz, amikor ő 16-18 lesz, hiszen változnak, nőnek, és hát nőjé fog válni, és ezt nem tudhatjuk testalkattól kezdve, magassággal befejezve, nem tudhatjuk, hogy fog kinézni, és neki meg hosszú útja van hozzá. Ő csak épp hogy lett 12 éves. De én úgy gondolom, hogy nagyon jó úton van, és én nagyon nagy jövőt jósolom neki. Nekem az a legjobb benne, hogy ki tudjuk mutatni az érzéseinket a mozdulatainkkal, szavak nélkül. Ez a gyanta, amit arra használunk, hogy ne csúszson el a lábunk, ne essünk el például spicipőben, és hogy ne csúszson a spicipőnk. Nagyon sokáig tud koncentrálni, dolgozni, nagyon keményen tud próbálni, soha nem fárad el, vagy ez nem igaz, ő elfárad, de ő nem békül ezzel össze, hogy én elfáradtam, ő ezt nem mutatja. Ő előről kezd, és ő terembe 2 órán keresztül forog, és nem áll már, zöldül a feje, 2-20 megy, és még egyszer mesternő szeretnék. Tehát ez egy olyan tulajdonság, hogy igen, így el fog érni a célját. Félszóból is érti, mit akarsz mondani. Tehát olyan, mintha valaha már balettozott az előző életében. Tehát körülbelül ilyen nagyon furcsa dolog, tehát nagyon könnyű vele dolgozni. Tehát nem kell kétszer mondani. Egyszer elmagyarázol, és ő már csinálja is. Az egyik legnagyobb példaképem Felméri Lili, és kaptam tőle a táncolimp előtt egy spicipőt, és alá is írta, meg ráírta, hogy sok szeretettel Katicának, és nagyon jól esett, hogy ezt a spicipőt kaptam tőle, mert ebben nagyon sok előadás letáncolt, és ezt nagyon nagy becsben őrzöm, ezt a spicipőt, mert ez nagyon nagy ajándék volt nekem. Nagyon sok áldozattal jár. Úgy tudja ezt csinálni az ember, hogyha nagy szenvedéllyel csinálja és alázatosan. Én forogni szeretek a legjobban, mert ez könnyű számomra. Elfelejtjük, hogy gyerekek vagyunk, elfelejtjük arról, hogy van nekünk gyerekkorunk, mert az nincs, mert a gyerekkorunk, ez baletteremben van. Ez nap mint nap, óriási munka, minden nap órákig magunkon dolgoznak, így ez lesz az életük. És senkit már nem érdekel, hogy Barbim van, Pónim van, vagy még mit tudom, erre már nincs szükség, mert itt baletteremben kezdik nekik egy új életük. Az első balettversenyem az Bécsben volt tavaly, ott Kökény-Hámori Szilárdtal padödőben nyertünk első helyezést. Múlt évben voltunk Rigában, ketten a mesternővel, ott döntőbe jutottam, aztán voltunk még idén februárban a táncolimpián, és hát nagyon nagy meglepetésemre ott is első helyezést értünk el, és ez nagyon-nagyon boldog vagyok, még nem tudtam felfogni most se. Igazából még ilyen konkrét álomszerep nincsen, de nagyon jó lenne, hogyha balerina lennék.